Látjátok, feleim, egyszerre meghalt, és itt hagyott minket magunkat. Megcsalt. Ismertük őt. Nem volt nagy és kiváló, csak szín, a mi szívünkhöz közel álló. De nincs már, akár a föld. Jaj, összedőlt a kincstár! Okuljatok mindannyian e példán, ilyen az ember, egyedüli példán. Nem élt belőle több, és most sem él, s mint fán se nő egyforma két levél, a nagy időn se lesz hozzá hasonló. Nézzétek e főt, ez összeomló kedves szemet. Nézzétek itt e kéz, mely a kimondhatatlan ködbe vész, kővé meredve, mint egy ereké, s rá ékírással van karcolva ritka, egyetlen életének ősi titka. És ahogy azt mondta nemrég, édes fiacská, egy kis sajtot enni. Többé soha nem gyúl ki halvány furcsa mosoly. Szegény a forgandó tündér szerencse, hogy egy csodát újólag megteremtse. Édes barátaim, olyan ez éppen, mint az az ember ottan a mesében. Az élet egyszer csak őrája gondolt, mi meg mesélni kezdtünk róla. Hol volt? Majd rázuhant a mázsás szörnyű mennybolt, s mi ezt meséljük róla sírva, nem volt. Úgy fekszik ő, ki küzdve tört a jobbra, mint önmagának termett méhozok. Nem kelti föl se könyv, se szó, se vegyszer. Hol volt?